21 mm átmérőjű idegen szöveti szaporulat, amely meccéstanokon szolid természetű homogén szürk és fehér színű. Daganatos tüdő egy darabját vizsgálja a patológus. A tumor jól látható stádiumát és az esetleges áttéteket később a mikroszkópos elemzés során állapítják meg. A szövetmintából speciális kezelést követően hártyavékony metszeteket vágnak, amelyeket szakorvosok vesznek szemügyre. A vizsgálatok jó részét a daganatos betegségek kórismézése teszi ki. Éves szinten növekvő tendenciát mutat az elmúlt 15 évben a tavalyi forgalmunk 22 ezret meghaladó szövettani minta, 15 ezer körüli az összes citológiai minta, ebben benne vannak a nőgyógyászati szűrőcitológiák, aspirációs citológiák és egyéb citológiai anyagok. A korábban ritkaságnak számító melanóma, azaz bőrrák ma már mindennapos, és sok a vastagbél, tüdő, illetve emlődaganatos beteg. A kór egyre fiatalabbaknál jelentkezik. Ahhoz, hogy az onkológus eldönthesse a kezelés módját, elengedhetetlen a patológusok munkája. Vannak olyan nem is ritkán előforduló anyagok, amik szép szellemi kihívást is jelentenek az ember számára, és aminek utána kell nézni, utána kell olvasni, és gyakorlatilag mivel minden olyan osztállyal kapcsolatba állunk, ahol, mint már elmondtam, valamilyen szövetet eltávolítanak az emberből, így elég széles spektrumát átfogja ez az orvostudománynak. A Szombathelyi a megye egyetlen patológiai osztálya, leterheltsége nagy. Ezt a mennyiségű munkát 10 szakorvosnak kellene elvégeznie, itt 3-an vannak. A sürgős eseteket soron kívül vizsgálják, a többi leletezésében azonban egy hónapos késés tapasztalható. Az orvoshiány elsődleges oka az elvándorlás, másrészt a szakterület népszerűtlensége az orvostanhallgatók körében.